turbatori alle perotte in cerele. Oh, oh, riesci, bravur, sentiteri, hormadix, ble. Sentiteri, io ne so che vedi. Foto di sciaro crugascio, ne di venne che di ferza, ma... Potta fai, sentiteri, per creme, che era... E si bello, data ti sato, son bellure. Se ti so, e so, riesci, bravur, che era, ritorni io, era cos così, per... Ti so, ma ci ne lo vuoi che adesso è fetta di vedi. Ora va. Otto lo vuoi che vamo ci lo vuoi che adesso è fetta di vedi. Hát a második félidő elején olyan a játék képe, hogy a farkas odapus is bizonyára ilyen bravúrokról, úgyhogy elmondható, ezen a meccsen úgy tűnik a palota játék. Ezen Orán szabadrúgásból veszélyeztette a vendégkapu. Szentpéterinek minden tudására szüksége volt, hogy kitornázza a pipából a labdát. Régen Andruskó növelhette volna a kaposvári előnyt, ám hiába csinálta meg a cselt, lövését védte Szentpéteri. A túloldalon Zahorec szabadrúgását Szentpéteri öklötte. Tóth például elég jól kartácsolt, Szentpéteri hárított. Tóth Zoltán pillanatai. Előbb egy fejes a bal alsó sarokba egy remek. Oda át Meggyesi nagymester nívós emelését Szentpéteri tette tönkre. Ez volt a meccs csúcsa két ember munkájával. Aztán nem sokkal később kisebb fejetlenség a vendégkapu előtt, ezúttal a Reac védelme vakizik, Bagoly ismét gólt nem arra pattan, amerre kellene. Csigán így beadhat Horváth András kapáslövését bravúros mozdulattal ütíti Szentpéteri. Aztán egy újabb beadás balról, Bagoly ismét bólint, Szentpéteri Viktor az első félidő hőse. A Reac kapusa mintha megérezte volna, a második félidő elején pontrugáshoz jelesült. Nézzük akkor Tőzsér szögletét, hanyarodik be a labda, jött Szentpéteri, és előklözte egy gyorsan elvégzett szabadrugás, ott áll Szentpéteri. Egyen hátrébb, ott a lövés, nem is rossz az, Szentpéterinek kellett vetődben. Fradi többet mutat, teljesen egyértelmű, nagyon nagy rutinnal játszanak. És az is csak a kifejelt labda után. Egyből a lövés. És megtréfálhatta volna Szentpéteri. Annál inkább meg kb. 30 játékos volt előtte. Az utolsó pillanatban láttam. Na akkor a hosszabbításban vagyunk, megint csak öklös Szentpéteri. Üres Leandro a bal oldalon. Leandro lő! Szentpéteri! Érzésem szerint még vele segített. És csere lesz a Ferencvárosnál. Takács Ákos. Na akkor Tőzsér, ott a fejes. És megint egész véletlenül volt egy jelölt. Jóhancai egymás zavarta, Szalai ebből még lehet lövő, és Szalai lő, Szentpéteri véde. Szép volt, és megint csak egy fiatal. Akkor Jóhancai fordított vissza az alapvonalról, Balog pedig a meccs első ítéltát megmozdulását produkálta, mikor megtornáztatta Szentpéterit, aki viszont nem bízta az égiekre a dolgot. Kisvártatomán kipattant a labda, Szalai egyből tüzel, de Szentpéteri résen volt. 10 emberrel rohan előre a Honvéd. Előbb Dobos lő közelről a Szentpéteribe, majd egy lecsúszik. Kedélyeket. Ez is jó, Szentpéteri véd egy nagyot, aztán jön az ismétlés, az levágódik, középen ott van Germán, lekészíti lövésre, elakad, egy kis tűzi játék, Germán lövi meg, és bele kellett érnie Szentpéterinek, lehetősége a Barsnak, fixelletett labdával, és jó, kemény lövés volt, Horváth Ádám lövése, de Szentpéteri öklözi. Szentpéteri nevét szeretném kiabálni, Hónai. És Szentpéteri! És Szentpéteri! És megvan, és kiabálhatom a nevét!
Szolgáló kapujában Szentpéteri Viktor! Na, megvan! Akkor most azonban ez már megint furcsa. Szép szentpéteri véd! Fónai. Ez pedig szentpéteri majdnem aláfutott, legalábbis innen úgy láttam. Teljesen üres volt a vendégek kapuja, amikor indulhattunk volna. Játékvezető visszapúja, szentpéteri. Ragad hozzá a labda. Figyeljünk. Ott Pacskó Balázs van most egyelőre munkában, aztán könnyedén szentpéteri Viktor. Rósa. Jól oldja meg, és egy lövés, az veszélyes volt. Péres János. Fából faragták, ezt most megmutatja, hogy gondban legyen. Hoppá! Nagy védés. Aztán Varga is még megpróbálkozik egyet. Gyönyörűen védett szentpéteri Viktor. Teljesen tisztán viheti a labdát. Béres. Béres, picit hosszan tolja meg. Pölöskei elrontja, jön a túloldal Rósa. Szentpéteri véd, de ott van még Vargánál. Varga ível vissza, gyere, az az jó van. Szentpéteri. Van itt foci, kérem. Izgalmak is vannak, szentpéteri, megint. És újabb Diogyőri sarokrugás, rosszul jön a kaput, és aztán óriási bravúra tisztán szentpéteri. Hú, de rosszul helyezkedett, elnézte bizony, és aztán jött a fejes. Horváth Ferenc fejese, és Horváth Ferenc fejesét hatalmas bravúra vénte szentpéteri Viktor.